Sziasztok, Zoli vagyok, ez pedig az összeraklak következő része. Ugye az előző videóban koncepcióváltás volt, és megnéztük az első 7 fázisát Optimus fővezérnek az összerakásának. A 7. fázis végére jutottunk el ehhez az alakhoz, az első alakjához, ugye ami egy picit lecsupaszított verzió. Ott egy picit beszéltem is róla, megmutattam egy-két részletét, például a mellkasába épített szikrának az aktiválását. Ugyanis, ha tovább haladunk az összeépítésben a 8. fázistól, akkor majd szépen felpáncélozzuk a robotunkat, valamint felfegyverezzük, és bizonyos részei már nem lesznek láthatóak többé. Vagyis hát szerintem például a szikra rész, ami a mellkasával van építve, az már nem lesz látható, úgyhogy esetleg ha kíváncsiak vagytok rá, akkor itt az előző videóban megnézhetitek. Ebben a videóban pedig megnézzük az utolsó 4 fázist, hogy milyen építési folyamatokat, részeket foglalnak magukba, és utána pedig a készmodellt fogjuk tetőtől talpig szemügyre venni. Tartsatok velem! A 8. fázisban felkerültek a páncélelemek a lábakra, pontosabban durván a térrésztől lefelé. Egy egész kis páncélcipőt kellett konkrétan összerakni, majd mindkét lábfejre rácuppantani. Talán ez volt a legbonyolultabb. Ez a fázis azért már egy icipici trükkösebb volt egy-két helyen, főleg, hogy a készmodellt kellett ide-oda mozgatni hozzá, viszont szerintem mindenképpen megéri felpáncélozni, ugyanis már most látszik, hogy tényleg brutálisan fog kinézni majd így teljes vértezetben. A 9. fázisban felkerültek a további páncélelemek Optimus mellkasára, vállaira, karjaira, oldalára, hátára, csípőjére, tehát lényegében az egész felső testére. Ezeket egy kicsit könnyebb volt azért rápattintani, mint ezt a hatalmas páncélcsukát a lábára, vagy én voltam már egy picit rutinosabb, minden esetre ez már azért zökkenőmentesebben zajlott. A 10. fázis szinte teljes egészében a dupla hajtóműves szárnyrész elkészítésének lett szentelve, Optimushoz már nem is kellett nyúlni, de nézzétek meg, hát brutálisan nagy. Azért is mutatom meg ezt az oldalát, ugyanis ezzel az oldalával lesz Optimusnak a hátára erősítve, tehát ezt nem fogjátok látni. Tehát alig fér bele a kamera képébe. Ezzel a kis résszel kell majd rápattintani a hátára, na de szerintem neki is veselkedek. A 11. fázis az már szinte teljesen a 2 fegyvernek lett szentelve. Ugye van egy, hát nem is tudom, harci szekercénk, láthatjátok, hogy egész kellemes méretű egyébként, ezt kell majd az egyik kezébe szépen beleállítani, valamint van egy mindenféle nyalánksággal felszerelt puskánk, aminek a végét még el is lehet fordítani, és ott van egy világítós blikk. Meg jó, hogyha nem töröm le a végét, vagyis nem pattintom le. De ezt a világítós blikket, ezt majd részletesen meg fogom mutatni nektek a készmodellnek a bemutatásakor. És ha már szó volt a készmodellről, akkor íme Optimus Prime teljes valójában. Hát nem is tudom, hogy hol kezdjem, vagy mit mondjak. Minden előzetes elvárásomat felülmúlta ez a készlet. Úgyhogy szerintem a bemutató maradék 10-15 percében néma csodálattal nézzük a fővezért. Na jó, sikerült összeszednem a gondolataimat, úgyhogy bele is vághatunk. A készlet, mint látjátok, hatalmas, gigabrutál nagy, 67 centi széles, 58,3 centi magas és 34 centi a mélysége hátrafele. Ez mind az állvánnyal együtt számított méret, de ugye ennek a nagy részét maga Optimus teszi ki. A súlya is elég durva, én azért minimum olyan 3-4 kilóra tenném, lehet, hogy nehezebb is, nem nagyon emelgetném. Mindazonáltal az állványon stabilan áll, és állvány nélkül is meg tud állni, csak igazgatni kell azért a lábait megfelelő szögben, valamint a derék csípőtájon a izületeket úgy kell mozgatni, hogy nagyjából egyensúlyban legyen.
Főleg miután rákerül a hátuljára ez az irdatlan nagy kéthajtóműves szárnyrész, akkor az eléggé el tudja hátrafelé húzni. Úgy már nem is próbálkoztam meg az állvány nélküli megállításával. Az állványon, mint láthatjátok, elől szerepel egy kis névtábla, egy picit érdekesen van megoldva, ugyanis átlátszó színű matricával, fehér felirattal kellett ellátni ezt a világos, kékes, szintén átlátszó lapot. Bizonyos szögekből, bizonyos fényviszonyok között tök jól olvasható felirat, más fényviszonyok között viszont jóval kevésbé. Kétfajta matricából lehetett választani, hogy mi kerüljön rá. Az egyiken több volt a kínai szöveg, én nem azt választottam, itt a karakterisztikáját írja le igazából a robotnak. Valamint láthatjuk, ez a God of Fire and War feliratot, ugye már nem licenszer készlet, ezért lett Optimusból a háború és a tűz istene. Maga az állvány masszív, egész sok csatlakozóval kellett összekapcsolni. Hátul durván ilyen magasságig ér, itt kellett rácsatlakoztatni Optimust. Kétféleképpen lehet rácsatlakoztatni. Az első módon az első alakját kell, azt láthattátok is az előző videóban, hogy úgy áll. Azt így kellett igazából rányomni. A hátába kellett belepattintani 2 pint, viszont ezt az alakját, ami rajta van már a szárnya hátulján, ezt a szárny és a test közötti csatlakozó alsó részébe van 2 kis lyuk, és azt kellett így felülről rányomni az állványra. Hát ez egy elég macerás folyamat volt, talán ez volt az egészben a legbonyolultabb, de sikerült megoldani. Haladjunk szerintem a lábától fölfelé. Mint láthatjátok, az egész test egyébként bőven el van látva ilyen fekete színű páncél lemezekkel. Ilyen szárnyelemeket a Lego Ducatinnal láttam igazából utoljára, de itt is tök jól fel lehetett őket használni. A lábfejére kellett egy egész kis páncélcipőt, csizmát megalkotni. Ennek a felhelyezése volt még egy picit macerás, de végül sikerült összehozni. Végigfutnak szépen fel a lábszáron, a térdizületnél, végig a combon, egészen fel a csípőrészig. Egyébként mind a lábába, tehát a lábfej és a lábszár között, mint a karjaiba több helyen láthatjátok, különféle izületi részeket kellett beleépíteni, így különállóan lehet a végtagokat többféle irányba is beállítani, akár a karját is háromfele. Tehát mint egy emberi kezet lehet meghajtani várrésznél, könnyékrésznél, valamint csuklórésznél is. A páncéllemezeknek egy része mozgatható, itt például láthatjátok, hogy itt a csípő tájékon is lehet mozgatni, de igazából nagy jelentősége nincs, ugyanis ez úgy mutat jól, hogyha körülbelül szimmetrikusan vannak beállítva. A mellvért rész alatt van ugye az a bizonyos szikra, ami élteti a transformereket. Az előző videó végén ott meg is mutattam, hogy hogy működik, ugye világít is. Itt megnézhetitek, hogyha esetleg lemaradtatok róla. Nos, mivel itt már fel van a mellvért szuppantva a mellkasára Optimusnak, ezért ezt a részt itt nem lehet megnézni. Egész könnyen le lehet amúgy szedni. A nyaka 2 részén van hátrafelé egy-egy ilyen nyakvédő páncélrész, azzal van rácsatlakoztatva felül, tehát ha ott lepattintjuk, akkor le lehet emelni a mellvért részt, és feltárul az a szekció, ami őrzi a szikrát, de én ezt most azért nem csinálom meg. A páncélrészek közül nekem talán legjobban itt a vállapok tetszenek, amiknek a közepén egy vörös sáv is, egy ilyen átlátszó vörös elem is végigfut. Ez tök jól mutat szerintem. A fejének is van némi mozgástere, mint látjátok, bólogatni lehet, oldalra is forog valamennyire, de egész könnyen kipattan egyébként a helyéből. Mondhatni, hamar elveszti a fejét, de azért megteszi, látjátok, szépen, picit néha kattogva, de irányba lehet állítani. El lehet bíbelődni vele, mire beállítja az ember, de azért az állványon egész könnyen meg lehet találni ezt a pozíciót, és így jól is mutat. Megmutatom hátulról, szépen óvatosan megfordítom, hogy lássátok azt a bizonyos kéthajtóműves szárnyrészt. Stabil, de azért annyira hirtelen nem fordítanám. Hát látjátok, hogy
milyen iszonyatosan nagy a hátán is ez a szárnyrész, milyen jól mutat a két oldalán ezekkel a díszítő elemekkel, maga a két hajtómű is szerintem brutál jó, ezek a hosszanti szárnyelemek is, maga a hajtómű egész hosszában is nagyon jól mutat. Látjátok, hogy matricázon itt is több helyen. Érdekes volt ez a matricás sztori, ugyanis minőségileg eléggé különböztek egymástól. Volt olyan matrica ív, ahol tök jó minőségi matricák voltak rajta, volt olyan matrica ív, amin kevésbé, volt, ami meg is szakadt, úgyhogy óvatosan kell vele bánni, és most nem tudom, de szerintem egy aprócska matrica ív meg hiányzott, ugyanis kellett volna a szárnyrészre felragasztani 59-60-61-es számozású matricát, de ilyen nem volt. 58-assal fejeződött be, úgyhogy nem ragasztottam fel a párját se, hát hogy mutatna, hogy mondjuk itt van matrica, de az ellenkező oldalon meg nincs, de szerintem nincs is rá szükség. Egyébként fura még az is, hogy volt olyan matrica, amelyikből 2 volt. Tehát 23-tól 27-ig 2 íven is szerepelt. Az egyiken kicsit erősebben volt a matrica nyomva, a másikon meg kevésbé. Lehet így javították, vagy nem tudom. A lényeg, hogy látszódik. Szóval látjátok, hogy többfajta szárnyelem húzódik végig ezen a részen is. Ez tök jól megül egyébként így a hátulján, ellensúlyozza megfelelően Optimusnak a testét. Egyébként nem volt olyan nehéz összerakni, talán csak a két szélső szárnyelemet a középső csatlakozó részre volt picit macerásabb rápattintani. Láthatjátok itt még ezt a sárga, hosszanti láncszerű részt, ez hátulra van ide szépen berakva egy pinnel, oda csatlakozik, és a másik vége meg a puskába. Ez egy ilyen rögzítő rész lehetne szerintem, egy ilyen láncrész vagy heveder, ami tartja a puskát, mondjuk, hogyha belerakja a lábába, vagy kiesik a kezéből, vagy nem tudom igazából. De jól mutat szerintem ezzel az aranyszínnel. Egybe láthatjátok az állványzatnak is a hátulját. Hát egy icipicit rikítanak ezek a narancssárga csatlakozók, pinek, fura, hogy ezt a megoldást választották. Ebből, ha jól tudom, van fekete színű is, az lehet, hogy kevésbé ütött volna el, de lehet, hogy direkt választották ezt, hogy kicsit feldobja. 2 fegyver is járt hozzá, mint láthatjátok. A már emlegetett puska, valamint van egy hatalmas harci fejsze, szekerce. Mindkettő iszonyatosan jól mutat, mindkettő nagyon menő. Nekem ezek tetszenek szerintem legjobban. Jó, Optimus is nagyon tetszik, ne értsetek félre, de a fegyverek megjelenítése, kidolgozása szerintem frenetikus. Maga a fejsze is van, ugye ez a tök hosszú szárrész, aminek a vége, kukucs, becsatlakozik ide lentre, bele lehetett dugni az állványnak az egyik csatlakozójába, és a szárára pedig rá lehetett kulcsolni Optimusnak az ujjait, valamint a hüvelykujját átmozgatni a másik irányba. Itt tök jól megtartja, mert egyébként lent nem pattan bele, csak simán bele van állítva, tehát attól még eldőlne, de maga Optimusnak a keze fogja ténylegesen azt a fejszét. Szerintem nagyon-nagyon jól mutat az a narancssárga él is, ami végigfut az elején, nem is beszélve a felmatricázott bordó kétoldali borításról. Szerintem egész jó a méretaránya is Optimus testéhez képest, azzal aztán bárkinek jól oda tud csapni. És akkor jön a másik fegyver, a puska. Lehetne egyébként úgy állítani a karját is, hogy egy kicsit feljebb emelve, és akkor a puska így mutatna, de így is eléggé elhúzza amúgy, hogyha ránéztek, egy icike-picikét a jobb oldalára meg van billenve Optimus, nehéz a puska, és elhúzza egy picit jobb oldalra. Kellett rárakni 2 printelt elemet, ez a 2 zöld irányzék, célzássegítő, ez printelve van, ezek tök jól néznek ki szerintem, ezekkel a rikító zöld színekkel, úgy vonzza az embernek a tekintetét. Maga a puska felépítése is tök jó, majdnem leér végig a talajig. Egyébként Optimus karjának a meghosszabbítása, ugyanis, jaj, átnyúlok, itt van a jobb kezéről a kézfej, ezt le kellett venni, és a kézfejének a helyére kellett feldugni a puskának a csatlakozó részét. És van benne egy extra, láthatjátok, hogy itt van egy átlátszó elem a végén. Hát ha már a szikra el van rejtve a mellkasába, ide viszont kaptunk egy világító brikket, amit ha elfordítunk, pontosabban a tetejét, akkor vörösen kezd világítani.
Ez igazából olyan, mintha éppen működés közben látnánk a puskát. Valószínűleg ugye lézert lő ki magából, ezért is a vörös szín. Ez egy nagyon-nagyon jó kis extra szerintem. És akkor visszafordítva pedig szépen ki lehet kapcsolni. Van egy-két érdekes rész itt, például kék pinekből, aminek ugye az egyik oldal egyes, a másik feles. Itt van, ami kilóg az egyik oldala, furán mutat, valamint több helyen látszódnak a kék pineknek a végei, de szerintem ez annyira nem zavaró. Egyébként a lábának a két oldalán nincs takarva, hála az égnek, a páncéllemezekkel, ott vannak azok a bizonyos kerekek, ugye a kamion kerekek. 4 pontosabban helyet kapott, hát több nem, de ez is egy tök jó kis bónusz. Az összerakási folyamata az nagyon zökkenőmentes volt, főleg addig, amíg a páncélok felhelyezéséig el nem jutott az ember. Utána már azért szintet lépett nehézségbe, és jobban oda kellett figyelni. Hát egy kész robotmodellt kellett össze-vissza forgatni, hogy ráhelyezhessük a páncélrészeket, és utána, miután eljutottunk oda, hogy a hátára felrakjuk a szárnyat, és utána felrakjuk az állványra, hát az már megint egy szintlépés volt, de hála az égnek sikerült. Az összerakási útmutatóval kapcsolatban annyit még elmondanék, hogy voltak benne sajnos hibák, félrenyomtatások, nem annak az elemnek, vagy elem résznek a betűjét mutatta éppen oda, hogy fel kell helyezni, hogy ténylegesen korábban elnevezte, de ezt azért észre lehetett venni. Volt olyan oldal, ahol feje lefelé volt Optimus nyomtatva. Maga a számozás, a lépésszáma jól volt, csak Optimus képe volt feje lefele, hát ott is egy kicsit ki kellett az embernek tekerni a nyakát. Valamint a képeknél is volt egy-két furcsaság néha. Most nem mondom, hogy egy 1000 plusz lépéses összeszerelési útmutatónál ez belefér, mert nem hiszem, hogy belefér. Oda kell figyelni azért, de az útmutatónak a 98%-a, 99% az azért rendben volt. Az elemeknek a minősége nagyon jó, tök jól egymásra pattantak, még most ezekkel a egypines, a másik vége egy csatlakozós elemekkel se bajlódtam annyit, mint a Lambo vagy a Porsche esetében, úgyhogy azzal se volt problémám. Törött elem összvész 2 volt benne, ebből a kék pinből, össze volt nyomódva kettőnek a vége, de így is bőven maradt pótalkatrész, meg egyébként is maradtak pótalkatrészek, ugyanis le lehetne szedegetni a testét borító fekete páncélrészeknek a nagy részét, valamint a szárnyát, és össze lehetne rakni belőle egy hatalmas robotrepülőgépet. Hát gondolhatjátok, hogy mekkora, hogyha erre a szárnyra még rájönnek a páncélrészek is, de én nem fogom szétszedni. Ezt én így hagyom, így rakom a polcra. Az útmutatónak a vége egyébként ennek van szentelve. A legvégén mutatja meg a robotrepülőnek az összerakását. Beszéljünk a piszkos anyagiakról. Hát a készlet durván $150 kerül szállítással együtt, az olyan 54 000 forint. Nézzétek rá, 4366 darabos, big, very big, hogy úgy mondjam. Egyszerűen például a Legónál ez biztos 150 000 forint fölött lenne, és hatalmas, robosztus, egy masszív dög, tényleg nem tudok más mondani, szerintem az 54 000 forintot teljesen megéri. A videó leírásában megtaláljátok a linket. Van hozzá 14%-os kedvezménykuponom, és ezt is megtaláljátok. Tehát még az 54 000 forintból még lehet lefaragni 50 000 forint alá ebből az összegből, a végösszegből. Én köszönöm még egyszer a Barbiernek, hogy elküldték ezt a készletet. Az eddigi legdurvább készlet volt, amit összeraktam. Iszonyatosan élveztem, szeretem a Transformert is. Ha tetszett ez a bemutató, akkor mindenképpen iratkozzatok fel léci a csatornára, dobjatok rá egy lájkot és kommenteljetek. Léci kommentben írjátok már meg, hogy ti álca vagy Autobot pártiak vagytok, és van-e kedvenc Transformeretek. Én köszönöm, hogy velem tartottatok, még egyszer köszönöm a készletet, nem győzöm elégszer hangsúlyozni, és hamarosan érkezem egy következő bemutatóval. Addig mindenki vigyázzon magára, meg mindenki másra. További szép napot nektek, sziasztok!